Na, Johnny és Tápia. Összekőröm. Hol menő céget, hallod? Vigyázz, mert átgyanakom mindjárt. Attól nem tartok. Szégy és Béni, bazd meg. Hol megy, bazd meg? Na mi van, miért nem dől, már egy órája vágjátok ám. Retro. Rágod a horinak, ha? Ja, az lesz a legnagyobb élményes. Nem olyan fürés, mint látszik, ennek okozik a sávot. És ezt ki is akarjátok ezzel most vágni? Ki is vágjuk. Akkor azt végigveszem, hallja. Hallgass a szakemberre, Krisztián. Hadd dolgozzon a fűrész, nem is kell erőt kifejteni. Na, mindjárt Csúvek elindul, figyeld! Nyílik a fa. Érzik a mátrix. Többre vagy képes. Most ne hagyd abba! Utolsó milliméterek! Az a pár centi nem számít. Na! Na még egyet! Ott a től, apa! Oké!